Dicsértessük a Jézus Krisztus! Nagyon nagy öröm ez az alkalom. Most először népesül be így ez a templom tér, ami hát látszik, hogy még félkész állapotban van. Nagyon reméljük, hogy egy-két, maximum 3 éven belül már nem ilyen körülmények között, de legalább ilyen forró szeretettel fogjuk önöket fogadni. A mai fő előadónk a Csillag kórus lesz, Balogh Eszter vezetésével. Fogadjátok őket, vagy fogadják őket sok szeretettel, és átadnám a szót Láng András plébános atyának. Én is szeretettel köszöntöm a kórust, minden tagját, és a kedves közösséget, akik eljöttek, hogy meghallgassák őket. Hát valóban egy történelmi esemény ez, itt a Dunaharaszti Rákóczi-ligeten, hiszen eddig még csak néhányan bejöttünk megnézni, hogy hogy néz ki belülről a templom, hogyan alakul, de még semmiféle rendezvény egyéb nem volt ebben a templomban, az első, hogy így benépesítettük ezt a területet. A templom építésé, sokan megkérdezik, hogy és mikor lesz a templomnak a fölszentelése, és akkor mondom nekik, hát ehhez 3 dolog kellene, pénz, meg aztán utána készíteni is természetesen. De hát nagyon optimisták vagyunk, mert hogyha a Jóisten azt akart, hogy elkezdjük építeni, először is építsd meg az alapot ezelőtt 2 évvel, utána építsd fel magát a szerkezetet, akkor azt akarja a Jóisten, hogy itt valóban a templom elkészüljön. Hogy mikor készül el, hogy mondta kedves barátom Zsolt, hogy hát 3 éven belül lehet. Ezt én találtam ki, mert akkor leszek aranymisés, ha megérem, 50 éves pap, ha akkor elkészül, én boldog lennék. Hát nem tudjuk. Minden esetre mindent megteszünk azért, hogy haladjon az építkezés. Most például folyamatban van a templomnak a bezárása, vagyis az ablakoknak a készítése. Elkezdték már készíteni, és hát reméljük, hogy egy hónapon, másfél hónapon belül már be lesz zárva a templom ilyen értelemben, hogy nem fog befújni a szél, nem halad keresztül, hanem bizonyos mértékben már egy zártabb terület lesz. Azért is megköszönjük ennek a kórusnak, a csillagkórusnak a eljövetelét, hogy segítsük ennek a templomnak az ügyét. Ők készséggel, szeretettel vállalták, hogy eljönnek és adnak egy hangversenyt. Ez is azt szolgálja, hogy aki úgy gondolja, hogy tesz bele a versenybe valamennyi összeget a templomra, az nagyon-nagyon szeretettel megköszönjük. Pontosan azért, hogy haladjunk a dolgokban, és kívánom azt, hogy nagyon szép élmény legyen. Köszönjük előre is az előadást, és mindenkinek szép élményt kívánok. Köszönöm szépen.
Nagyon-nagyon szépen köszönjük a lelkes fogadtatást. Hát ez volt a Csillag Kórus koncertje. Még a végére maradt egy nótánk, amivel elrepülünk arra tájra, ahol aztán minden csodás és szép lesz, jó lesz. I fly away. Igen. Fedd el egyszer mutatni a kórust, hogy hogyan alakult ez, meg kik vannak benne, semmit se tudunk róla. Tessék mondani egy kis beszámolót erről. Akkor így a vége előtt egy kis beszámoló a kórusról. Tehát Csillagkórusnak hívnak minket, ezt már mondtam, és hogy Budapestről érkeztünk. Eredendően egy általános iskola kiskórusaként indultunk, aztán találkoztunk néhány kiváló muzsikussal, akik bevittek, berepítettek minket a gospel és elsősorban a bluegrass muzsika világába, ezt leginkább a mai Egyesült Államoknak az Appalachia-hegységi részére kell mondjuk úgy nagyjából elképzelni, aztán onnan kalandozunk mi el mindenfelé, elsősorban az amerikai népzenékben, és aztán mindenki hoz mindenféle jobbnál jobb ötleteket, hogy mi legyen a következő dal, amit eléneklünk, és aztán mindig rájövünk, hogy szinte mindegyik valamiért beleillik ebbe a műfajba és ebbe a témakörbe, mert lehet, hogy éppen arról énekeltünk, hogy Johnny B. Good egy egyszerű kisrác volt, aki éldegélt valahol az erdők mélyén egy ilyen kis faházikóban, nagy szegénységben, de az édesanyja arra biztatta, hogy ha ilyen jól tud játszani a gitáron, akkor már pedig belőle lesz valami, és aztán ugye az szerepel a dalban, hogy hát bizony egyszer majd azt fogják ott a neonfények hirdetni, hogy ma este Johnny B. Good az, aki játszik. És hát ugyanígy elfér benne egy 300 éves ballada, In the Pines, tehát ugye a fenyves erdők mélyén, hogy ott milyen szomorú sorsok estek meg. És hát aztán vannak a valóban gospelek, amik, mint aztán a következő is lesz, Fly Away, és ha még bírják egy kicsit, akkor még más is, ezt muzsikáljuk. A tagok, hát amit a korosztályból látható, zömében általános és középiskolások, különböző iskolákból, úgyhogy ha ez itt egy kicsit a toborzás helye is, akkor azt tudom mondani, hogy bár Budapesten, Pestlőrincen a Sztélo Gábor evangélikus gimnáziumban tartjuk a próbáinkat, de oda vannak dunaharaszti gyerekek, akik nagyon lelkesen hetente átjárnak, némi szülői segítséggel, úgyhogy lehet, mondhatom is, hogy Németh Bálintot és Ambrus Bendegúzt kell keresni ezügyben a Hunyadi iskolában, és rajtuk keresztül lehet csatlakozni a kórushoz. Mit mondjak még a kórusunkról? Ennyi így elég lesz, muzsikálhatunk? Jó, köszönjük, akkor egy kis zárószám. Köszönjük szépen!